Az Oculus Rift. Egy új világ kezdete. De mi is volt, ami miatt az Oculus megváltoztatta a játékokról való elképzelésünket 2016-ban? Mi az, ami miatt még 2024-ben is elgondolkodunk, hogy megéri-e egy ilyen eszköz beszerzése? A válasz nem eldöntendő. Nézzük, mit is tudott a Rift. A doboz tartalma a headset, 2 touch controller, amire később még kitérek, és 2 darab szenzor. A headset megjelenésekor egy Xbox One kontrollerrel, valamint 1 darab szenzorral jött. Ezt a konfigurációt semmiképp nem ajánlom vásárlásra. A kicsomagolás után szemben találjuk magunkat egy kisebb problémával. A headset és a szenzorok 3 darab USB 3 foglalatot igényelnek, valamint egy HDMI-t. Az első problémánk ebben rejlik, hiszen napjainkban a laptop felhasználók nem biztos, hogy rendelkeznek 3 darab USB porttal az eszközükön. Eye tracking, mixed reality, standalone mód nem található az eszközben. Csatlakoztatod egy számítógéphez és használod. Egyszerű. A Rift kijelzője 2 darab, egy kijelző szemenként, 90 Hz-es OLED-ből áll. A színek telítettek, és az IPD szemközti távolság 59 mm-től 72 mm-ig állítható. Ez egyszerűen beállítható a headset alján található csúszkával. Az FOV látószög 110 fok, ami jóval nagyobb, mint például a Quest 2 94 fokos látószöge. Úgy érzem, nem kap elég figyelmet a headset felbontása, ami sokaknak zavaró lehet. A headset szemenkénti felbontása 1080x1200 pixel. Konkrétan megmutatni nehéz, legjobban úgy lehet észrevenni, ha távolra fókuszálsz. Olyan, mintha egy vékony háló lenne a képernyőn. Erről nem tudok mást mondani, mint azt, hogy wow. Tényleg. Wow. Volt már kezemben Quest 1 és Quest 2 kontroller is, de ehhez képest lemaradottnak érzem őket. A szenzorok gyönyörűen követik a kontrollereket, input delay-t, válaszkésést abszolút nem tapasztaltam használatuk során. Egyszerűen elképesztő. A kontrollerek kétás elemekkel működnek, kb. 8 óra játékot bírnak. Rosszat nem lehet róluk mondani, hiszen még ha el is dobod véletlen, a falnak hamarabb lesz baja, mint a kontrollernek. Azért ne dobjátok el direkt. Viszont mennyi pénzre is gondol az ember, ha virtuális valóságra gondol? Hazánkban a legújabb Quest 3 headset 225 000 forint körül mozog, és sokan sokkalják ezt az állat azért, hogy kipróbáljanak valamit, ami lehet, hogy annyira nem jön be nekik. Viszont ezt a headsetet, szenzorokat és kontrollereket körülbelül 50-65 000 forint között meg tudod venni használtan hardware apróról vagy jófogásról. Tudom, lehet ez sem a legolcsóbb ár, viszont hasonló árért tovább is tudod adni, ha végül nem jön be. Mindig is ki akartad volna próbálni a VR-t, de csak demókkal játszhattál rendezvényeken? Lehet, hogy az Oculus Rift a neked való megoldás. Fejleszteni mindig tudsz, és a Rift kontrollerjeit tudod FBT-nek, full body trackernek használni, amit ha beújítasz, lehet, hogy használni fogsz. Sokak számára hatalmas probléma viszont fennáll a headsettel. A headset 3 méteres HDMI USB kábele törékeny. Mivel fogyótermék, ezért ha netán eltört, az ember mindig szeretne újat venni, hogy használhassa tovább eszközét. Viszont ennek a 2016-os, már 8 éves headsetnek nem gyártanak kábelt, amit manapság egyre nehezebb találni. Nem lehetetlen, de akár közel 30 000 forintba is kerülhet. Mindennek ellenére véleményem szerint még mindig megéri az eszköz az árát, preferáltan 2, de akár 3 vagy 4 szenzorral is. Remélem, ez a videó segített ezen kérdés megválaszolására számodra is. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha szeretnél hasonló tartalmat látni, iratkozz fel. Ez az SM Tech Duo első videója volt, én Enem Miklós voltam.